Szervusztok! Anzsalika Habpatron vagyok, és ez pedig a saját csatornám. Mai videómban néhány hasznos tippet fogok adni arra, hogy hogyan is tudsz nyaralni a munkahelyeden. Nagyon sokan vannak, ugye, akiknek nincs annyi szabadságuk, mint amennyit dolgoznak. A legtöbben így vagyunk, mert ugye akkor nem tudnánk pénzt keresni. Viszont ebbe a megterhelő meleg időben megterhelő a munka. Hősként dolgozunk, a hősiesen a hőségben. Arra kell figyelni, ugye, amikor a munkahelyeden szabadságot veszel, hogy először csak egy-egy napokkal próbálkozz meg, nehogy az legyen, hogy elmész két hét Szabira a munkahelyeden, aztán egyből kirúgnak, és mondjuk csak, mit tudom én, kezd azzal, hogy bemész reggel 8-ra, de mondjuk 9-ig a WC-n vagy. Vannak olyan foglalkozások, amik alapvetően már nyaralás. Az úszómester a strandon, a fagylalt árus, de például ilyenek a te egy hűtőházba dolgozol, az ugye nyáron nagyon jó, mert olyan, mintha mondjuk síelni mennél, felugatott szerelmika a hűtőházba, hogy azok között úgy szlalomozol, meg vegyél fel síszemüveget, meg nyalogasd ott az oldalát, mint egy fagyit, csak vigyázz, hogy nagyon ragadjon a nyelved, hogyha belenyalsz. Ha valaki egy kocsmába dolgozik, annak nagyon könnyű dolga van, mert az csak addig iszik, amíg el nem feledkezik magáról, és mindjárt itt szabadságon érezheti magát. Nagyon sokan beszorultunk most a home office-unkba, én is itthon dolgozom, és itt is úgy el lehet menni szabadságra, egyszerűen csak a zuhanykabint kitéped a helyéről, akkor elrontod a tévét, kitéped a kábeleket, és akkor már mindjárt olyan, mintha egy szállodában lennél. Készíts magadnak reggelire, akár ilyen svéd asztalos reggelit, hogy ott így kiteszel egy-egy kanál pici lekvárt valami műanyagba, margarint, amire rá van írva, hogy vaj, olyan olcsó szalámikat, amit össze tudsz vásárolni, ragd össze magadnak egy kis csomagot, azt így tekerd be a szalvétából, és akkor valahogy próbáld meg így kilopni a lakásból. Hogyha te egy óvónéni vagy, és ügyeletes vagy, gondolhatod, hogy egy all-inclusive wellness nyaraláson vagy, mert hogy napi négyszeri étkezés, reggeli vajas, kenyér, uborka, tea. Hát annyi, hogy nem egészen olyan finomak, mert mondjuk borsófőzelék bélszínroláddal. Nagyon menő szakma ilyenkor nyálon, de télen is az a zöldséges. Ott pedig egyszerűen csak képzeld azt magad, hogy te külföldön vagy, és akkor úgy beszélgess a vevőkkel. Muzlari burada bukmara. Azt hiszem, így van törökül, hogy ne hagyd itt a banánt. De ezt lehet, hogy ott fogja hagyni, mert mondjuk, ha nem beszél törökül, akkor ott hagyja. Hogyha te például egy vízszerelő vagy, akkor az is nagyon jó, hogy elmész, megcsinálod valahol így a munkát, és akkor fürödj le ott a kádba, mondd meg nekik, hogy ez egy ilyen csőtörés próba, használd ott a tusfürdőjüket, meg ott vágkozz meg, és mondd, hogy akkor 50.600 forint lesz. Aztán vannak olyan foglalkozások, aminél azért nehezebb nyaralásnak felfogni, ők akkor egyszerűen csak fogják fel úgy, mintha egy ilyen túlélő táborba mentek volna szabadságra, például egy köműves, bányász, vagy vasipari munkás, de mondjuk például egy köműves is gondolhat arra, amikor egy alapot ás, hogy mondjuk ő most Egyiptomban van, olyan kalandtúrán, amilyen régészeti kalandozás, és hogy éppen most ásnak ki valami kis műkincseket, és akkor milyen érdekes lesz, hogy ássa az alapot, és ott megtalálja valami elásott halott kutya csontvázát. Csak arra kell majd figyelni, hogy nehogy piramist építsen. Nagyon sokan vannak, akik taxisofőrök. Ők is például nyugodtan játszhatják azt, hogy nem ismerik a várost, ne kapcsoljátok be a GPS-t, kérdezgesd az utast, hogy merre menjetek, meg hogy járt-e már itt ebbe az országba. És amikor már úgy kicsit kezd gyanús lenni, hogy nem arra mész, amerre szeretnék, akkor kezdj el nyugodtan németül beszélni, azt higgyék, hogy te is egy turista vagy. Aztán mondjuk ebből lehetnek bajaid, de nem baj. Írjátok meg ti, hogy ti hogy nyaraltok a munkahelyeteken, és hogy én hogy nyaraljak itt a munkahelyemen. Iratkozzatok fel a csatornámra, legyetek tagok, sziasztok, jó nyaralást, és...